Egy kérdés és egy válasz. Most egy olyan vetéssel készültem nektek, pontosabban egy olyan egylapos válaszsal, ami egyetlen egy kérdésre fog neked utat mutatni. Arra kérlek, hogy most tegyél fel magadban egy kérdést. Hogyha megvagy, akkor én elemelem a lapokat, és egy lapból fogok válaszolni arra, hogy mi az az üzenet, ami a kérdéseddel kapcsolatos. A ház lapját kaptuk. Alapvetően a ház mindig igen a kérdésedre. Tehát, hogyha egy egylapos vetés van, és most te feltettél egy eldöntendő kérdést, akkor a válasz a kérdésedre igen. Stabilitást, reményt is jelent a ház lapja, jelenthet ez vállalkozást, jelenthet családdal kapcsolatos dolgokat, de jelenthet örökséggel kapcsolatos kérdéseket is. Amikor én a stabilitás lapját húzom, akkor én ennek mindig szoktam örülni, mármint hogy a házlapjának, mert hogy ez jelenti számomra mindig a stabilitást. Szerintem ez egy pozitív üzenet. Azt mutatja meg számomra, hogy bármi is történjék, a stabilitás, az összhang az, hogy te stabilan állj a két lábadon, és te tudd, hogy merre haladsz, az nagyon-nagyon fontos, és ezt magadban kell megkeresned. Tehát a ház maga ilyen szempontból a biztonságodat is jelenti. Tehát az a kérdés, amire gondoltál, az a téma, az biztonságos számodra, és úgy gondolom, hogy pozitív végkimenetele lehet.